Sziasztok, mindenki szeretettel üdvözlök. Ez itt a Resident Evil 4 végigjátszás. Egy játékot most, hát, lootból, mint loadó. Nem, inkább new game, normál. Na, normálisan. Kosztümmel megyünk. Mert ugye, hogyha már most látszik, hogy végigjátszottam már egyszer a játékot, és látszik, hogy választhatok egy speciális kosztümöt, vagy ezt a normálisat. Én egy speciálisat választottam. Ez. Na, mivel végigjátszás, nagyon a videókat nem fogom kinyomni. Csak az ilyen hosszabbakat mondjuk. Jaj. Lával lőttem, azt meghalt. He's not a zombie. Nem a zombie. Na. Looks like... szerencsétlenek. Helyében nem lettem volna. Na de most menjünk föl az emeletre. Lőszer. Ugorjunk ki az ablakon. Nagyon cool mozdulattal. Anyám, ez már itt van közvetlen az arcomba. Szuper. Na gyertek. De hátra lőttem. Ja, egy lőszer. Be kellett tennem. Azt elhúzazom. Na, tehát most ez a YouTube időkorlátos szutyok van, az agyamra megy. Hát, most azért sajnálom Crazy Gamer, vagy Crazy Gaming Girl, de nem bírtam feltölteni, mert időkorlát a szar volt. Pedig volt ez egy nagyon jó kis intro, meg minden. De hát időkorlát. Azonban azért szerintem nem csak engem idegesített. Na. Take. Vegyük föl. Ez megvan. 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 Igen, jó. Jó emlékszek, hogy milyen módon indítottam. Na. Tehát elmentjük. Na. Azt érdemes lelőni, mert ad egy gránátot. Őt is. Na, nagyon érdemes belemenni a fűbe. Mert ugyebár itt célzó az valamiket kifog. Mint verődik rá a fény. Fény? Mi vagyok? Na, ezeket. Ezeket a szutykokat. És nagyon nem érdemes belemenni, mert azért viszi le az életünket. És bocsánat, hogy fújjogok a mikrofonba, de hát a mikrofon... Na, technikai hibák vannak. Majd megpróbálok lehetőleg beszerezni egy abba. Ott egy csapda. Na gyere. Na, meghalt, és egy cuccot is adott. Na. Menjünk előre. Na. Tehát
Oké. Most eddig rá fogom hagyni a GTA San Andreas végigjátszást. Ó, hát nem voltam volna a helyében. Na. Egyébként játékot joystickkal játszom, úgyhogy nem olyan nehéz. De fejbe lőttem, aggyal. Ja, de már itt is látszik az embereken. Én azt nem értettem a Resident Evil sorozatokban, mivel egy filmnek már láttam hogy az összes részét. Azt nem értettem a sorozatba, mint a játékba, hogy a zombik azok, hogy a lófaszba bírnak beszélni, már elnézést. De végig hogy beszélnek a zombik? Ez azért hogy néz ki? Oda mennék egy zombihoz, megkérdezzem, hogy hívnak, és akkor mondaná zombi. De még mi bizonygatsz, hogy ott vagyok, hát nincs is társad. Na mindegy. Most itt minden főszedek. Ilyen cucc. Na, megvan. Megvan. Na. Szerintem nézzétek majd meg a következő részt is. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!